Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személyetekkel. Hamarosan egy olyan időszakban érkezünk, amikor az energiák a kapcsolatok újragondolását támogatják, erősítik. Szóval mindenkinek ilyen jellegű gondolatai lesznek, akiknek valamilyen párkapcsolati nehézségük akadt az elmúlt időszakban, úgyhogy lássuk, hogy a szeretett személyetek, vagy ti, mit fogtok tapasztalni. Szóval megtudjuk azt, hogy a szeretett személyetek most gondol-e rátok, és ha gondol, akkor hogyan gondol rátok. Tehát az első kérdésünk akkor az, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre. Mit gondol róla? Ez a szeretett személy mit gondol a nézőről? Mit gondol rá? Mit gondol ez a szeretett személy a nézőről? Akinek ez szól, ott az ő szeretett személye arra vágyik, hogy szerethessen titeket, hogy újra érezhesse azt, hogy ti egy ajándék vagytok neki, hogy újra beszélhessetek, hogy újra veled legyen. Ő mindenképpen ezt szeretné. Ez a vágya. Tehát egy ilyen gyönyörű sort, ezt én nem is tudom, hogyan mondjam, vagy ragozzam tovább. Minden esetre ő erre vágyik. A szerelmetekre, a szeretetetekre, a közelségetekre, az ő kincsére, és akkor megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a vágyról. Mi az, amit még erről megtudhatunk, hogy van itt akadály, vagy szóval bármi, ami a vágya, ez az ő vágyával kapcsolatos. Mit tudhatunk meg erről? Úgy látom, hogy azon túl, hogy ő elképesztően szerelmes, és mennyire vágyik arra, hogy veledek legyen, és hogy ez a kapcsolat megújuljon, és a kommunikáció is, és hogy megéljétek újra ezt a gyönyörű, szép érzéseket. Azért van ám itt probléma rendesen, mert úgy látom, hogy van itt olyan körülmény, egy személy lehetséges, hogy ez egy személy, de lehet, hogy egy család, vagy családtag. Tehát nem feltétlen párkapcsolat, hanem valaki egy olyan körülmény, egy olyan valami, vagy valaki, aki hatással van az ő cselekvő képességére, inkább így mondom, mert itt a vágy az ő lelkének a kívánságát mutatja. Ezek a lapok viszont arról beszélnek nekem, hogy mi az akadálya, hogy az ő lelkének a kívánságát azt megvalósítsa, és itt van vagy egy személy, vagy egy körülmény, amivel kapcsolatosan nem tudja megoldani a helyzetet, nem tudja maga mögött hagyni vagy a függőségeit, vagy a tőlük való függőséget, és hiába indul el, vagy próbál elindulni újra és újra, állandóan falakba ütközik, állandóan nehézségekbe ütközik, új problémával találja szemben magát, és emiatt aztán úgy látom, hogy azért egyenlőre a távolság az megmarad, ha az jellemző rátok, vagy pedig valamilyen másfajta távolságot jelent ez, vagy érzelmileg nem meri kimutatni ezt a elképesztően mély érzéseket, és
mély gondolatokat, vagy pedig mondom, tehát egy távolság van közöttetek. És akkor megkérdezzük, hogy mit lehet itt a gyermekről tudni, tehát mi az, ami a gyermekkel kapcsolatosan még plusz információ jöhet, vagy kapunk. Ahol gyermek is érintett az ő részéről például, az okozhat számára még ezen kívül is, az előzőekben elmondottakon kívül is egy olyan problémát, hogy azt gondolja, hogyha veletek ezt a gyönyörűséget meg szeretné élni, akkor neki nagy veszteséget jelentene. Például a gyermek, ha van a képben ilyen, ha viszont nincsen, akkor az újraindulás valamiféleképpen mégiscsak valamilyen más területén az életének egy olyan veszteséget okozna, amit egyelőre ő nem képes elengedni, vagy ezt az áldozatot meghozni. De erről beszélnek itt nekem a lapok. Viszont gyönyörű, szép gondolatai vannak veled kapcsolatban, és akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak benne, bár ez így mondom, csodás. Akkor megkérdezzük most azt, hogy ennek a szeretett személynek mit érez ő a néző iránt? Ez a szeretett személy mit érez a néző iránt? Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak iránta? Itt ugye már azt mutatja, hogy a vágyait azt nem biztos, hogy, tehát itt már az jön, hogy nem tudja megélni úgy a vágyait, ahogy azt ő szeretné, viszont egy biztos, hogy nagyon stabilak ezek az érzések, ezek a vágyok, amik benne vannak, és a kommunikációjára is azt mutatja, hogy ugye az előbb is utolsó lapként a kommunikáció jött ki, most viszont a veszteség előzi meg, tehát hogy nem tudja úgy elmondani azt, amit ő szeretne, amit ő érez, ahogyan érzi, tehát ezt így nem úgy tudja kinyilvánítani, ahogyan azt ő valójában érzi. Ahogy az előbb láttuk, mert az ott gyönyörű, szerintem nem tudja ezt így elmondani, de a bíróra kérnénk szépen most, hogy mit jelent itt a bíró? Mit jelent itt a bíró az ő érzéseinél? Mit jelent a bíró? Ez olyan, egy kicsit ellentmondásos az előbbihez képest, de azért ellentmondásos, mert hogy ez a bizonytalanság van így átalakulóban benne. Szerintem, hogy ő kezd erősebbé válni a szeretett nő iránti vágya, és a bizonytalansága kezd ez háttérbe szorulni. De akkor most a vágyakozásra kérnék szépen még plusz információt. Igen, annak ellenére történik ez, hogy azért ő valamennyire kitart amellett az elköteleződés mellett, amiben jelenleg él,
és mégis váratlanul olyan dolgok történnek vele, olyan megélései és érzések rohanják meg, ami azt mutatja, hogy nagy átalakulásban van tulajdonképpen. De jelentheti itt azt is, hogy például ti most éppen nem vagytok együtt, és ezért van benne erős vágy, de nem tudja, hogy hogyan valósítsa meg. És akkor itt a vesztességre kérnék szépen. A veszteségre kérek. És az üzenetre is kérek. Mert hogy itt csak arról beszél, hogy távolságban köztetek, és ezen rengeteget gondolkodik, ezen a távolságon, hogy mi legyen vele, hogyan oldja meg, és itt hasonló jön ki, mint az előbb, ott a gondolatainál, hogy nagyon-nagyon felkavarja őt lelkileg, mélyen belső gondolataiban ez a jelenlegi helyzet, meg az, hogy beszélni szeretne erről az egészről, az érzéseiről, mindarról, ami benne van, de azokról az akadályokról is, amelyek az életében ott vannak. Mint mondtam, lehetséges, hogy függőségek lehetnek ezek az akadályok, és nem biztos, hogy erre ő készen áll. Tehát lehet, hogy nagyon mélyen belül ezt így elismeri magának, de még azt, hogy erről úgy hogy ezt így neked, vagy bárki másnak ezt így elmondja, ezt még nincs kész erre. Viszont olyan, mintha ezt ő már valahol mélyen érezné, hogy ezzel valamit kezdeni kell, és lehet, hogy eddig például ezt nem vette komolyan, és most kezd rájönni arra, hogy valójában ez az ő nagy akadálya ahhoz a hozzád vezető úton. Tehát abban hogy azt meg tudja valósítani, azt a gyönyörű szép érzést, azt, hogy ez a bizonytalansága egy nagyon mély szeretetté alakuljon át. Nyugodtan, ha itt ez nem férfit jelent, hanem nőt, vagy bárkit, akkor nyugodtan mindegyiket úgy értelmezzétek a magatok nemére, ahogy vagytok. De itt azt látom, hogy olyan, mintha kezdeni ezt felismerni, hogy vannak akadályok, külső akadályok is, de a felfeltörő vágya, utánad való vágya az átalakító jelleggel van, olyannyira, hogy rengeteget gondolkodik rajta, hogy a köztetek lévő távolság lehet, hogy igazából az ő problémái miatt van, az ő saját függőségei, az ő saját hitrendszeri problémái akadályozzák őt abban, hogy meglépje azokat a dolgokat, de ezt lehet, hogy csak most még nagyon mélyen érzi, és nem meri még bevallani, tehát még nem engedi a felszínre. Na, erről beszéltem az elején, amikor azt mondtam, hogy olyan energiák jönnek, amelyek a múltbeli dolgainkra irányítják a fókuszunkat. Tehát úgy olyan, mintha egy ilyen belső kényszert éreznénk, hogy a tükörben nézzünk, és azt mondjuk, hogy aj, az a oka, problémája, eredete annak, hogy most itt vagy, és ezt így hajlandóknak kellene mutatkoznunk, hogy ezt így megcsináljuk, mert hogy az visz előbbre, nem az, hogy megint homokba dugjuk a fejünket. De most megnézzük azt, hogy akkor mire számíthat a néző ettől a szeretett szemétől a következő néhány napban, 1-2 hétben. Szóval
mire lehet számítani ettől a szeretett személytől? A néző mire számítson ettől a szeretett személytől a következő időszakban? Mire számítson ő? Mire számítson? Hát, úgy látom, a szeretett személyben hatalmas viharok dúlnak, vagy fognak dúlni, de a középpontban reményt helyezte. Olyan, ez nekem most úgy jön, hogy amit az előbb mondtam, hogy valahol mélyen érzi ő már, hogy nála van a megoldás kulcsa, hogy neki ezt a függőséget kell legyőznie, és mint hogyha ez neki bátorságot adna, hogy nem mással kell megküzdenie, hanem magával. Olyan, mintha ez egy ilyen érzés lenne, hogy ő neki magával kell ezt most már elintézni, és magától nem fél annyira mondjuk, mint a külső körülményektől, harmadik személytől, a családtól, az ismerősöktől. Tehát valahogy ezt érzem. És itt megint kijött a szeretet, tehát, hogy a következő időszakban én úgy gondolom, hogy ő nem biztos, hogy megnyilvánul feléd ezzel a szeretettel, de hogy ő benne úgy látom, hogy erősödni fog ez az érzés, mármint a szerelem, ez a mély szerelemnek az érzése, és itt a bosszúságra kérnék szépen, hogy ez miért van itt, mi bosszankodik, miért van ez itt? Még tudhatunk meg erről. Hát igen, amit mondtam, hogy nagyon-nagyon frusztrált, nagyon rosszul érzi magát, és nagyon magába tekint itt a jövőben is, és ez támasztja alá ezt a gondolatomat itt, vagy érzést, nem is tudom, tehát benyomást, amit éreztem ezzel kapcsolatosan, hogy ő meglátja azt, hogy magában kell keresnie a megoldást, hogy nem mástól, nem kell félnie senkitől, mert ott van benne, és akkor most rákérek a hamisságra is, valami plusz információt a hamisságra mit kaphatok, hogy mi az, amit olyan érzésem van, hogy ő nagyon hosszú ideig áltatta magát azzal, hogy ez a függősége, az tulajdonképpen az nem tragédia, az nem rossz, hanem az egy kellemes, jó dolog, és igazából, hogy az ő neki csak használ, hogy az ő életét az feldobja, és minthogyha így ennek a mély szomorúságnak, ennek a mély magába fordulásnak az eredményeképpen, hát meg persze itt ez a nagyon-nagyon nagy szerelem érzésének hatására ő kezdi belátni azt, hogy amit az előbb is mondtam, hogy ez nem biztos, hogy igaz. Ez nem biztos, hogy használ annak, hogy most megélje ezt az érzést. És hogy ezen ő tud változtatni. Lehet, hogy a másokon nem tud, de ezen ő tud változtatni, és hogy ez az egyetlen probléma valójában az ő függősége, és akkor mondom, ez lehet nem csak alkohol, drog, hanem például a hozott hitmintái, a hozott családi mintái, vagy az a minta, hogy ő
ha valakiért mondjuk felelősséget vállalt, vagy úgy gondolja, hogy ő felelősséggel tartozik szülő vagy bárki iránt, akkor azt csak úgy teheti meg, és lehet, hogy ráébred arra, hogy hát azt másképp is megteheti, hogy annak van más módja is, és hogy ez őt eddig például úgy gondolta, hogy ettől lesz ő jó, hogyha ő így gondoskodik valakiről, és akkor közben ráébred, hogy dehogy is úgy gondoskodik, vagy dehogy is attól lesz ő jó, hogyha pontosan így gondoskodik, ő gondoskodhat más módon is, és attól még ugyanúgy lehet jó, vagy ha eddig sem volt jó, akkor ezután sem kell, hogy ugyanúgy jó legyen, a maga lelki ismerete szerint megteszi, amit tud, és kész. És én most ebből nagyon azt érzem, hogy erre ébredő rá itt a következő időszakban, ami viszont nagyon jó, mert amint láttuk, a gondolatai, érzései azok csodálatosak, és úgy látom, hogy ő benne vannak azok a gátak és akadályok, amelyeket neki meg kell ugrania, meg kell haladnia. És mondom, hogy olyan energiák következnek, és ez ránk is ugyanúgy érvényes, mint a szeretett személyre, tehát nekünk is lesznek majd ilyen megugrandó, megváltoztatandó gondolatok, érzések, benyomások, aminek jó, hogyha nem állunk ellent, hanem engedjük, és engedjük azt, hogy belássuk azt, hogy az nem biztos, hogy jó volt. És a múltkoriakban, vagy az előző videókban is már beszéltem róla, hogy a legnagyobb akadályunk a szégyenérzés. És ezen túl kell tenni magunkat. Ugyanis meddig tart a szégyenünk? Én nekem ez így tudtam lefordítani magamnak, hát legfeljebb amíg élünk, és akkor utána mi van? Viszont ha ezt nem lépem meg, vagy nem változtatom meg a lelkemet, vagy a hozzáállásomat, az viszont életünk vége, tehát a fizikai létezésünk után is a lélek tovább viszi magával. Tehát én a kisebb rosszot föláldozom a hosszú távú jóért. Én így gondolom, nem kell így gondolni, ez csak az én elgondolásom és az én megélésem. Csak szóval úgy látom, hogy azért ez ilyesmik fognak történni, vagy úgy érzem, hogy ilyesmik fognak történni a következő, hát bő 1-1,5 hónapban, másfél inkább az, amikor ilyen mélyen el kell magunkban gondolkodni. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és meghallgattátok. Ha egyéni kirakást szeretnétek, akkor a leírásban találjátok az elérhetőséget. Lehetséges olyat is kérni, hogy nézzük meg, hogy mennyire illetek össze, hogy hogyan és mit lehet tenni a kapcsolat érdekében, de ilyen téren is, tehát, hogy önismereti belső gyermekmunka, párkapcsolati munkával is tudtok ott lent keresni, vagy azon az elérhetőségen, és bízom benne, hogy valami hasznosat megint meg tudtam veletek osztani, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!